Hello mindenkinek, én Gibi vagyok és köszöntelek titeket egy újabb City Skylines videóban. Vissza is értünk a következő résszel, azt hiszem ez a 14. rész lesz. De nem vagyok benne biztos, már csak azért sem, mert... és emiatt nagyon mérges is vagyok. Az előző rész, amit nagyjából másfél órán át keresztül vettem föl, és nyilván nem lett volna olyan hosszú, de... elég sokat dolgoztam itt a játékon belül. Azt úgy döntött a kedves OBS, hogy nem veszi föl, hanem végig csak valamiért egyetlen egy képkockát vett föl, szerintem még korábbi felvételből. És most nagyon ideges vagyok emiatt, mert tényleg másfél órán át dolgoztam a játékban, mindjárt megmutatom, hogy miket csináltunk, és nem tudtam vele mit kezdeni. Tehát nem, csak a hangsáv maradt meg. Azzal meg végképp nem tudtam mit csinálni. Mindenesetre, mint láthatjátok, most egy igen nagy halálhullám seper végig a városon, illetve ismételten előjött ez a munkaerő hiány. Az előző részben ezt sikerült megoldani, de az igen, milyen táborákat indultam. Szóval ezt az előző részben sikerült megoldani, de most újra előjött. Viszont most a halálhullám is megjelent, úgyhogy elkezdjük kirűteni a temetőket, illetve a kirülteket újra munkába fogjuk. Oké, itt nem is tudom, hogy kell-e még temető. Mondjuk ide lehet, hogy kell, viszont ide egy krematóriumot fogok tenni, mert temetőnek nincs hely. Ja, itt pedig véletlenül ezt itt kijelöltem, pedig nem kellene itt lenniük. Hogy kell ezeket? Na. Ja, mert hogy nem azon a kijelölő eszközön volt, oké. Szóval, ugye benépesedtek ezek a lakossági zónák, és úgy látszik, hogy ezzel most a... mondjuk ez itt egy tökéletes hely a krematóriumnak. Na, akkor... ez az, ide rakunk egyet. Amikor az nem fedi le azt a részt, a fenébe. Akkor... akkor jöjjön... na, viszont így is kitöröl. Na jó, hát akkor szevasztok. Így viszont elvileg megoldódik a probléma. Itt van, ha-ho. Na most viszik el, jól van. És hát az mondjuk nem túl jó, de... értitek. Itt is van ezzel probléma. Hát akkor teszünk le ide. Aha, mondjuk itt nem nagyon vannak nem égetőmű, ez krematórium. Akkor teszünk le ide is egyet, itt a zónával ugye nem történt semmi, oké. Okay. Hova kell még? Ide kell, az irodai zónába. Pont arra a házra fogom tenni, amivel baj van. Ők nem tudom rátenni, de így rá tudom tenni. Oké. Okay. Ez ilyen effektív megoldás. Jó. Hol van még baj? Itt is van ezzel probléma? Oké. Okay. Itt a zóna. Megmondom. Az ilyen pont ide csapott be a villám. És kigyulladt tőle a ház. Azt nézzétek. Ebbe az épületbe csapott bele a villám. Wow. Na ilyet se láttam még a játékban. Pont itt legyünk, amikor belecsap abba a házba a villám. Az igen. Na, talán még jó is, hogy elveszett ez a felvétel. Na jó, annyira azért nem volt csodálatos ez a jelenet. Itt kiürült közben egy szemétlerakó terület. Egyébként milyen király már, hogy itt van egy szemétlerakó terület, és közvetlenül mellette egy park. Nagyon jól ki van találva. Oké, hol van még probléma? Hát akkor teszünk ide is krematóriumot. Úgyné, a zónák azok rendben vannak. Jó. Ide is teszünk, mondjuk itt egész jó a lefedettség. Akkor teszünk ide egyet. Hol van még baj? Akkor rárakjuk arra a házra, oké. Okay. Jó. Itt is van középen ezzel baj, de most oda csak azért nem fogok rakni, viszont itt igen nagy probléma, úgyhogy szerintem ez meg fogja oldani. Jó. Illetve még ezen a város részen is van ezzel baj, úgyhogy... ide teszünk egyet. Teljesen jó. Szerintem itt idővel ez meg fog oldulni, mert raktunk le pár krematóriumot. Szerintem ez is itt rendben lesz majd. Ez micsoda? Csak egy ház, csak olyan fehéren jelezte. Hát remélhetőleg ez megoldódik, viszont itt a másik város részben ez sokkal nagyobb problémát jelent. Úgyhogy teszünk le pár krematóriumot. Jó van, hát ezzel most egy kicsit várunk, amíg ez megoldódik.
Hogyha már itt vagyok, akkor elmondom, hogy mit csináltam abban az elveszett felvételben, mert elég fontos dolgokat hajtottam végre. Csináltam egy bevásárlóközpontot. Amit itt láthatok, ez az a hely, ez a kis téglalap, és az utak is úgy vannak megcsinálva, hogy egy csomó helyen egyirányú utak vannak, tehát ha itt bejön az ember, akkor itt csak ebbe az irányba mehet, vagy pedig ebbe az irányba. És itt végig jön, aztán itt egy ilyen gyűjtő úton pedig vissza tud jönni. Vagy pedig bemegy ezen az utcán, és akkor végig tud jönni itt valamelyik utca részem. Na már most láthatjátok, hogy itt a külső gyűrűben magasrendű kereskedelmi zónák vannak, míg a belső gyűrűben alacsonyrendű kereskedelmi zónák. Illetve néhány egyed épület is van, például parkolók, amik ugye összetek a játékban, tehát nem alapból találhatjuk meg őket, hanem le kell őket tölteni. Úgyhogy vannak ilyen parkolóink is, amiket elég sokan használnak egyébként. Ennek nagyon örülök. Amikor az ott pont kapásban két parkoló helyet elfoglal. Aztán van itt még más egyed épület is. Ugye ez a pláza, ez alapból bent van a játékban, ebben nincs semmi extra. Viszont mögötte láthattok, itt miért van lakossági zóna? Mi a... Ezt nem én raktam ide. Hát ez durva. Tehát, még ide a tetejére is parkoltak. Ebből rájöhettetek, hogy ez egy hatalmas parkolóház. Ezt is letöltöttem. És ez ilyen közepes méretű parkológarázs egyébként. Szerintem baromi jól néz ki. Nagyon passzol ide szerintem. Aztán van itt még más is. Ugye itt is van egy ilyen parkolóház, illetve annak is van egy kisebb parkolója. Aztán mi van még itt? Hát itt nagyjából még több ilyen parkolót helyeztem le. Oké, itt van étterem is. Illetve ugye még több parkolóház, ilyen parkoló garázs. Illetve van Tesco-nk, amit ide raktam föntre. Nagyon jól néz ki szerintem. Egyetlen egy ember parkol itt, Amanda. Van egy Tesco-nk, aztán van egy ilyen CJ Nickel, vagy nem is tudom minek hívják ezt. Van egy ilyen hatalmas bevásárlóközpontunk is. Elég sokan vannak itt egyébként. Talán a lámpákkal lesz itt is baj. Bár nem biztos. Viszont ide csak ilyen keskeny utcát tudtam berakni. Viszont a legnagyobb az egy amerikai supermarket, a Target. Ezt nem tudom mennyien ismeritek, ez ott Amerikában egy hatalmas bolt hálózat végül is. És láthatjátok, hogy méretben is, nem csak hogyha így, hogyha nem fizikai dolgokról beszélünk, tehát nem csak akkor hatalmas, hanem tényleg fizikailag is egy óriási nagy boltról van szó. Masszív tényleg, viszont még nem sokan járnak ide. Úgyhogy hát nagyjából ezt a területet hoztuk létre az előző részben, és annyira sajnálom, hogy azt nem vette föl. Nem tudom, hogy mi történt. Viszont, hát most akkor bemutattam nektek. És hát most szépen várjuk, hogy itt betelepedjenek a kereskedelmi zónák. Egyébként azért hoztuk ezt létre... Ó, ezt kifelejtettem. Mit képzelek? Itt van egy pláza. Ez a napsütés szuperpláza. És így néz ki. Szerintem ez is nagyon durván néz ki. Tehát nagyon szépen ki van dolgozva. És ide is járnak az emberek. Leparkolnak ide bentre. Például egy Earl nevű ember. Úgyhogy ez is nagyon durva, ennek még lenne itt egy kiárata is, amit sajnos nem tudtam bekötni sehova, de attól függetlenül használják, úgyhogy ennek örülök. Szóval nagy volt az igény a kereskedelmi zónára, ezért hoztam ezt létre. Közben itt folyik a bűnözés, de elvileg le van fedve ez a terület. Hát... Esetleg rakhatnánk le egyet, meg még egyet, így. Milyen boldogok lettek az emberek, szóval nagy volt rá az igény, de most már ez megváltozott. Tehát szépen lassan építkeznek most már, viszont amikor megcsináltam, akkor elég nagy ütemben dolgoztak. Egyébként a forgalom is igencsak megnőtt, mióta bekerült ide ez a zóna, nyilván azért, mert mindenki akar jönni vásárolni. Egyébként ennek a területnek köszönhetően egy kicsit átalakítottam is itt a sineket, tehát... most már nem itt belül jön, hanem itt kívül, és egy nagyon durva kanyart vesz itt a simpár, és utána itt folytatódik kívül, a kereskedelmi zónán kívül. Úgyhogy van egy ilyen kis bevásárló központunk, erről szólt egyébként az előző rész,
és még két dolgot akarok ide berakni, egy Lidl áruházat, illetve egy ilyen bolti táblát, egy ilyen nagy eligazító táblát, hogy mi merre van, viszont egyiket se tudom megtalálni. Tényleg nem tudom, hogy hova rakja őket, egyébként parkoknak számítanak, tehát itt lenne okosabb döntés keresni őket. Viszont itt csak a parkolóhely van, illetve ez a parkoló garázs, és semmi más nem találok itt. Pedig itt kéne lennie. Viszont ide az egyed épületekhez is szokta rakni, de itt se nagyon... Ó, itt van a Lidl! Ez az! Oké, akkor lerakhatjuk a Lidl-t is, az pedig jöjjön mondjuk ide. Van egy Lidl is a városunkban, srácok. Mondjuk most épp másik irányban van a nap, emiatt az árnyéka pont rávetül. Lehet, hogy ezt nem is ide fogom rakni akkor. Mert a nap úgyis mindig egy irányból süt, akkor jöjjön mondjuk ide. Oké, így mindjárt máshogy néz ki. Tehát van egy Lidl is mostantól a városban. És ezt úgy szoktam megoldani, hogy fákat rakok ide. Hogy jól nézzen ki, mert ugye egy rácsit kimaradt. Viszont már nem volt türelmem ezzel foglalkozni az előző részben. És akkor szerintem rakhatunk még ide is parkolókat. Mert miért ne? Azok pedig... mondom, azok pedig itt vannak. Oké. És akkor ezekből rakok le még párat. Jó, és akkor ide is rakhatunk fákat. Oké, nagyon jó. Így né. Ezek a fák nagyon jók. Nézzétek meg, milyen király jól néz ki. És itt van egy Lidl is. Még senki nem volt benne, de hát még csak most raktuk le. Vizet azt kap. Teljesen jó. Itt, hoppá, itt elhagyatottá vált egy épület. Illetve nagyon sok... le is bomlott. Egyébként igen, működik ez a mód. Most nem működik, akkor most működik, igen, hogyha bordó a gomb. Illetve itt is van baj ezzel a elhalálozással. Ugye itt az a baj, hogy el akarják... Aha, el kéne szállítani, csak nincs ami elszállítsa. Úgyhogy ide is rakunk akkor egy krematóriumot. Hát igen, nem akartam ezzel elrondítani ezt a területet. Még ez annyira nem is segít itt nekünk, mert nem zöldíti be az utat. Lehet, hogy ide kéne rakni? Rakjuk ide. Ezt pedig kitöröljük. Aha, és akkor zöld marad. Oké, a zóna az viszont eltűnt. Jó, hogy megnéztem. Oké, még ide is jöhet. Néha kitörli egyébként a zónákat. Most nem tudom, mi baja van. Illetve láttatok, hogy lakossági zónát tett be. Pedig azt sem raktam ki oda, bár lehet, hogy véletlen volt. Jó, akkor ez is megvan. Örülök, hogy megtaláltam a Lidl-t egyébként. Akkor van itt egy krematóriumunk. Az remélhetőleg lefedi ezt a területet, bár még ide is kéne egy. Ide mondjuk. Csak hát most mit keresne egy bevásárló központban egy krematórium? Így a való életben. Ez azért hagy némi kérdést maga után, de ide rakom. Jó, és akkor így nagyjából le van fedve, még esetleg ide lehetne tenni egyet. Jó, és nincs kedvem mostantól ezzel foglalkozni, mert ezzel nem haladunk semmire. A rendőrség az, hát ott van egy bűnöző, de szerintem azt el fogják kapni, mert... hopp, itt pont jönnek be rendőrök. Vagy nem jönnek be? Nem jönnek be. Na, közben elmúlt, jó. Vagy eltűnt. Oké, hát itt még mindig baj van a halálozással. Teszek le egy temetőt most már, mert most nem tudom már megint, hogy mi a baj. Még pont ott van egy. Ezt nem értem. Jó, hát akkor teszünk le még egyet. Most nehezen múljon. Úgyhogy most, hát ilyen halál... hullám söpör végig a városon. Itt pedig a szennyvízzel van baj. Miért? Aha, értem. Itt elfér még egy esetleg? El. Nagyszerű. Nézzük, ez mennyit segít. Mindjárt bekapcsol. Még fekete. És... Na. Most bekapcsolt. Hát, határeset.
olyan sokáig nem fogja kibírni szerintem. Mert talán, hogyha ezeket egy kicsit... Az igen. Ezeket egy kicsit összébb rakjuk. Jó, megnézzük, hogy ez... így működik-e. A fekete az nem működik. Ajajajajajajaj. De szürke lett hirtelen minden. Ez jó nekünk? Ez a fekete nem működik. Remélhetőleg most már fog. Hűha, most mindenki elkezdett problémázni. És most remélhetőleg minden el is fog tűnni. Úristen! Ja jó, tűnnek el. Az igen, ez durva volt. Jó. Na de itt még mindig baj van vele. Nem már. Zöldbe vagyunk, na jó, azért. A halálozása még mindig baj van, de már azért javult valamelyest. Kigyulladt egy park. Ajaj. Tűzoltók pedig ott vannak hátul. Na nem már. Várjunk, várjunk. Ez hol van? Aha. Itt van lámpa. Nincs jó. Akkor viszont siessetek, mert le fog égni a park. Most mire várunk? Miért nem megy a sor? Ajajajajaj. Pedig itt vannak. És akkor itt nincs olyan, mint a... Úristen, hogy füstöl. Nincs itt olyan, mint a való életben, hogy elengedik esetleg a tűzoltót. Meg a mentőt, meg a rendőrt. Vagy itt nincs ilyen ebben a játékban. Fúha. Jó nagy füstje van. Metropolis mérföldkövet értem el, vagy teljesítményt a Steam szerint. Ja, mert 100 000-en laknak a városban. Wow. Az nagyon sok ember. Na. Viszont ezért a játékban már nincs semmi, amit kaphatnánk. Esetleg még ezeket az achievementeket tudnánk majd a sorozat során végigfutni. Ajaj, áram probléma van. Mi az? Értem. Semmi baj, teszünk le még áramot, csak ezt közben kiürítjük, oké. Okay. És hát megindítjuk a működését. Akkor teszünk le ide még 2 napelemet, vagy amennyi kifér igazából. Ahó. Hát roadside. Itt van a road. Most mi baj van? Na. De ne, most mi baja van? Hát itt az út. Ja, hogy ez egyirányú. Ja, mert hogy... Ja, ilyen autópálya izét raktam le. Jól van, ez nem is útnak minősül akkor ezek szerint. Hol voltunk itt? Oké. Okay. Jó. Oké. Okay. Teljesen jó. És akkor ezt itt átrakjuk ide, hogy ezt is lefedje. És akkor áram terén most elvileg, igen, bőven a zöld kategóriában vagyunk. Nagyon jó. Ennek örülök. Leégett a park. Na most be is laggoltam. Mi a? Ez érdekes volt. És ég mást is. Ajaj. Igen, átterjedt ide a tűz. Jó, akkor nem fog tovább terjedni a tűz. Ogyné. Ja, nem tudom. Ja, addig nem tudom lebontani, amíg... Amíg ég. Hát ez nem jó. Úristen, még kormos az egész. Az igen, mekkorát tölt. Jó, akkor ezt eltüntetjük. Még ennek kéne... Kigyulladni, vagy nem kigyulladni, mert meg ki van gyulladva. Ennek kéne vagy összedőlnie, vagy... Most elmentek a tűzoltók? Na, ő észbe kapott. Na most itt vagy kigyulladnak még körülötte házak, vagy ez... leomlik. Hopp, ez is kigyulladt. Ez kigyulladt. Ajaj, futótűz terjed a városban. Jó, ezt kioltották. Vagy magától elállt, nem tudom. Oké, siessünk, ha kérhetném, mert minden el fog itt terjedni.
Úristen, mi maradt itt a park után? Az igen. Hát nem nagyon aktivizálják magukat a tűzoltók. Jó, ide rakok addig még egy parkot, mert... Mert miért ne? Úgyne. Még az is boldog, aki fel van gyulladva. Jó, most már a bűnő... Aha, tehát most jelenleg kirabolják azt az épületet, ami felgyulladt. Szép munka, bűnözők. Jó, a bűnözés az elállt. De tűzoltók az komolyan nem jönnek? Na, itt van már valaki. Végre! Elég sokáig tellett. Most mit oltanak? Miért a... Értem. Egy másik irányba kezdett el... locsolni. Na jó, akkor ez itt porig égett. Szevasz. Azt nem tudom. Ahogy nem. Jó, majd ide beköltöznek, hogyha mernek. Jó, viszont nagyjából ennyit terveztem most erre a részre. Itt a szemét szállításra van baj, de az szerintem csak idéglenes probléma. Aha, már jön is itt a kocsika. Egyház, kétház, háromház. Ahogy nem. Jó. Szóval ennyit terveztem erre a részre. Hát igazából nem volt tervem különösebben, mert elveszett az előző rész, úgyhogy ez ilyen hirtelen ötlet volt. Viszont nagyjából itt benépesedik majd lassan ez a kereskedelmi zóna. A forgalommal kell majd valamit csinálnunk, mert nagyon durva. Viszont nagyjából így ennyi az egész. Nagyon örülök ezeknek a különleges épületeknek. Például ez a Lidl is baromi jól néz ki. És elég sokan voltak benne. Na, úgyhogy alakulgat ez a terület. Hogyha van véleményetek erről a helyről, hogy hogy néz ki, hogy tetszenek-e nektek az összetek, hogy nem csak a gyári dolgokat használom, hogy egy kicsit belemegyek az újdonságokba, akkor ezeket kérlek jelezzétek egy lájkkal, illetve írjátok meg kommentben. Valamint, hogyha újak lennétek a csatornán és tetszik, amit csinálok, akkor kérlek iratkozzatok fel továbbiakért. És én nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, találkozunk már a következő részben. Addig is, sziasztok!